Na, mit üzensz a Vöröskeresztnek 2017-re? Nagyon-nagyon sok szeretetet kell adni az embereknek, de nem azoknak, akik kiosztálják a Vöröskereszt állapotát. Mert ott mindig ingyen van. Mindent kapunk ingyen. Lehet egy ilyen hangsúlyt adnom? Nem. Valamit cselekedjenek már azok az emberek is, akik csak fekszenek, ülnek, elviselik azt a problémát, hogy jaj, meghalunk már, tényleg. Ózdi cigány, az én vagyok. Nem szabad mindent azonnal adni. A Vöröskereszt csak annak adjon, akik megérdemlik. Gyönyörű az egész légkör. Segítenek az embereken. Van egy másik dolog. Erdei úr, ő tényleg egy úr. Mindenkin segít. Nem nyomatom felfelé, Istenség felé. Sokan bántják, nem ad annyit, amennyit mi kérünk, gyógyszert, meg minden. Nem. Uraim, ennyi van. Többet nem tudok adni. Most fejeztem be. Oké, akkor azt leállítom, jó?